Sziasztok, én Joci vagyok. Sziasztok, én meg Bálint. Most egy Torma VS erős Pista kihívást fogtok látni. Figyeljétek, több ilyen videó is lesz. Remélem nézni fogjátok. Nem lesz. Ne higgyétek, nem lesz. Én nem merem. Kezdte. De nem sokat. Nem, Valahol. majd kezdem én. Nem, jó. De nem mindet. De. De nem, Bálint. De én nem mindet, nézzétek meg mennyi van. Erős volt. Nem. Anyád! Mindjárt jövök. De nem merem. Én baszálkom, tegyed! Majd. Ott is állok. Nyolci vette. Víz. Szar. Bármint az egészet bekapta. Ő mondta. Na most az egészet. Oh, here comes do. Akkor ezt kapjátok be! Ezt! Akkor majd mi is megcsináljuk. Gyerekek. Csinálom. Miért? Fú, ez nagyon szar. Akkor dobja ki. Mint te. Bueno. Az enyém. Megkóstolod? Én igen. A videóba elkezdtem mindenkötni a hajam. Krista, menj már el onnan. Az egyik testvérünk. Hát gyerekek, én nem bírom. Bocsánat, de sziasztok! Sziasztok.